Ezt a munkát végezte az elmúlt években az alapítvány, és ugye most ezt a találkozót is az alapítványon keresztül szerveztük, és az abból a szempontból is jó volt, hogy létrehoztuk így az alapítványt, mert most amikor ez az eszement ötletem támadt, hogy meg is mondom, hogy a Sanyi elmondta reggel az adásban, hogy honnan volt az ötlet, amikor 2005-ben vagy 2010-ben volt egy találkozó, amikor utána felmentünk, akkor még volt stúdió, és nyomtunk egy adást, úgy olyan rendesen. Tehát úgy ott voltak a bakelizsemezeknek, minden is. Egy olyan örök stúdiózást hajtottunk végre, és azt gondoltam, hogy ilyen most is kell. Erre most is szükség van, de hová? Én tudok olyanról is, hogy egyszer a Sanyival bejöttünk, mert egy néprajzi táborba mentünk volna, de nem ért ide az autóval, mi értünk 5 volna, mert elrondott, és gyakorlatilag reggel 8 helyett este 8-kor ért ide az autó. Mi meg itt dekkoltunk folyamatosan, csak hogy tudjátok, nem volt mobiltelefon. Táviratot hozott a postás, hogy várjuk, mert műszaki problémáik vannak. Tehát egészen más világ volt, úgyhogy nem ültünk itt a semmiben, nem tudtuk, hogy mi fog történni, és hát csináljunk valamit. Az összes hangszóró le volt szedve a kollégiumból, tehát a hangszórókat nem, vagy az erősítőket nem olyan későn adtam be az igényt, nem az igényt, kerestem a hatóságot, mondták, hogy már ne írjak be semmit, mert nincs 30 nap, és 30 napnál előbb be kell adni az igényt. Úgyhogy ott már be se tudtam volna adni. Másrészt ugye a találkozót el kellett halasztanunk, mert egyrészt a regisztrációs felület nagyon nem akart akkor elkészülni, és 2 héttel a találkozó előtt még nem volt egy olyan regisztrációs felület, ami azt mondta volna, hogy ez jó. Másodszorban közben kiderült, hogy ezt az éttermet is már feltételesen le volt foglalva, odaadták másnak, és akkor valahol máskor valami, nem tudom én, máshol kellett volna lenni, mert megint nem sok értelme lett volna. És akkor ezért született az a döntés, hogy a novemberi találkozót elhalasszuk. Na de ha novemberben elhalasszuk a találkozót, akkor a márciusira már időben fogom adni a pályázatot. És hát tudnotok kell, hogy stúdiós mindenhol van. Gyakorlatilag a Vári Péter, dr. Vári Péter, aki a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság igazgató helyettese, a Széchenyi Egyetem tanára, de egyébként itt végzett eredetileg a KZMF-en is volt stúdiós. Úgyhogy én a Péterrel annól beszéltem erről, most nem beszéltem, amikor beadtam, nem tudom, hogy eljutott-e hozzá, de akikhez eljutott az igény, ő így hívott vissza, hogy csak a telefonom egy ismeretlen szám, felveszem, mondom, hogy ki vagyok, azt mondja, hogy szia, Tibi. Hát gondoltam, hogy nem tudom, és mondja, hogy kicsoda. Na hát akkor már tudtam, hogy miért hív. Vörös Ádámnak hívják, aki a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóságban most osztályvezető, de KT vagy akkor már Széchenyi egyetemista diákként, még a BSC-s korában, én voltam az ipari konzulense a szakdolgozatánál. Úgyhogy annak idején én adtam neki, most valószínűleg visszakap. Úgyhogy... Zolikám, az minősíti az én munkámat, hogy ott van fönn az adó és működik. És minden engedély megvan hozzá. Úgyhogy én azt gondolom, hogy elégséges legalább a. És azt tudnotok kell, hogy megkérdezte a hatóság, hogy jó, de valami nevének kell lenni a rádiónak. Mi legyen a neve? Hát mondom, mit tetszik mondani, vagy milyen kritériumok vannak, vagy körülmények. És akkor azt mondja, hogy hát olyan ne válassza, amit valakitől el kell kérni. Tehát a település nevét, vagy ilyesmit, vagy egy intézmény nevét, ne válasszak, mert azt akkor el kell kérni. Rögtön jött az ötlet, hogy akkor legyen 150. Hiszen a pályázatunkban eleve benne volt, hogy mi megkívánunk emlékezni arról is, hogy 100 éves a Magyar Rádió műsorszórás, meg 50 éves a Kollégium Stúdió, ez még simán megy, hogy összeadjam ezt a 2 számot, és innentől kezdve kijött az, hogy 150. Már csak egyet kellett tennem,
mitől kérjem el, gondoltam, hogy majd egy matematikustól. És akkor valamelyik nap csak a telefonon Kuki tanárul hív, az alkalom gondoltam, most fogom elkérni a 150-et, és tanárok hozzájárult, úgyhogy tanárok hozzájárulásában lett 150 a rádiónak a neve. Most is megy egy adás, a Vitéz Petinek ezúton is köszönjük, hogy ő is arra épített, hogy a rádió műsorszórás. Most a győri helyi rádióknak, az egykori helyi rádióknak a vezetőivel készült beszélgetést hallják a rádióhallgatók, amit a Petinek ezúton is köszönjük, megkereste a Ring Feridet, annak, akik azért ismerjük, a Magyar Rádió Győri stúdiójában dolgozott, és ő alapított a Győri első kereskedelmi rádióját. Aztán a Rádió Győrnek a vezetőjével beszélgetett még Peti, úgyhogy gyakorlatilag itt most éppen egy olyan műsor megy, ahol a rádiózásról emlékezünk meg, a helyi rádiózásról, de arról senki nem emlékezett meg sehol. Igaz, hogy nem 100 évvel ezelőtt volt, de a 100 év történelmének az is a része. És azért a BMC rádió is már több mint 30 évvel ezelőtt régmúlt volt. Egyébként tudnatok kell, hogy a BMC rádió elindult, 5 technikussal kezdett. 5 technikussal Lizák Tamás, Kárpát Zsolt, Golyó, Ambrus Feri és én. Mindenki stúdiós volt. Úgyhogy sokan vannak, akik ugye máshol dolgoztak, nem két ember van, aki ma is médiában dolgozik, vagy lehúzott ott sok évet, tehát ezért ez egy iskola is volt. Mikor itt volt a rádió kiállítás az egyetemi könyvtárban, annak kapcsán, hogy 100 éves volt a rádió műsorszórás, néhányszor én is vezettem ott csoportot, és azt mondtam, hogy a Széchenyi Egyetem, illetve a jogelődje a KTM-et, az a láncolat, ami a műsor készítéstől a hallgatóig terjed, annak szinte minden szegmensére képezett szakembert a KTM vagy a Széchenyi Egyetem, tehát képezett arra a csatornára, ami a stúdióból a jelet elviszi az adóhoz, arra az adó részére is képezett, illetve a vevő részére is képezett szakembereket, de műsorkészítésre itt nem képeztek szakembereket. Na, azt képezte a stúdió. Tehát így egészítettük ki mi, a Széchenyi Egyetem vagy a KTM képzési palettáját egy olyan tananyaggal, ami azért sokaknak az életpályája lett, és mellette megszerezte a rendes diplomáját is, vagy nem. Néhányan. Ugye ez azért régen is benne volt a pakliban, hogy egy stúdiós azért az nem biztos, hogy mindig lelkesen ott volt, ahol lennie kellett. Vagy azon volt, ahol ő szerette volna, de a tanulmányi és vizsgaszabályzatnak is valamennyire meg kellett felelni. És hát ez nem mindig mindenkinek jött össze. Nekem csak egy picit tett hozzá, mert én a 6 fél év alatt végeztem, de nem írtam szakdolgozatot. Aztán még egy megcsúszás, hogy én 1 évvel később államvizsgáztam, cserében fél éve kevesebbet kellett lenni katonának, mert pont beért a rendeletű diplomásoknak csak 1 év, nem másfél. Úgyhogy 1 hónappal szereltem meg később, mint az, aki fél évvel előttem volt. Úgyhogy ennyi előnyöm volt belőle, hogy nem voltam olyan jó tanuló akkor. Gyakorlatilag így a történetünkre visszatekintve, én sokkal több mindent nem szeretnék mondani, egyetlen egy dolgot még viszont igen. Nem kevés ember van sajnos, aki már nem lehet itt velünk. Elég hosszú és terjedelmes a lista, most már itt emlegettük ugye például Dombai Benit, aki tavaly nyáron hagyott itt minket, de sokan vannak, sajnos most már hadd emlékezem én is név szerint, mert elhoztam az adatbázist, csak éppen nem hoztam ide le, amiben benne van a teljes névsor, és nem szeretnék senkit se kifelejteni, de egyet kérek, hogy emlékezzünk meg azokról, akik már nem lehetnek itt, mert ők is részek voltak. Kérem, hogy egy picit álljon fel, hogy emlékezzünk rá.
Köszönöm szépen. Mint mindig, most is gyújtottunk egy gyertyát az emlékükre. És sokkal tovább nem is szeretném én húzni a szót, vannak még más szónak. Úgyhogy átadnám a mikrofont Rudi tanár úrnak, megkérve, hogy mondjon nekünk pár szót. Úgy gondolom, hogy